Jaya Kunja Vallabha Jaya Girivara
Shri Prandati Nityananda Prabhu Ki, Shri Prandari Shotam Sachinanda Gada Hari Ki, Bolo Giriraj Maharaj Ki, Shri Radhakam Shamakam Giri Govardhana Ki, Shri Vrindavan Dham Ki, Shri Mayapur Navadvidan Ki, Shri Purushottam Kirti Jagannath Puri Dham Ki, Shri Shri Radha Shyam Sundar Ki, Shri Shri Dharmata Vijayaranga Ki, Shri Panchatattva Bhagavan Ki, Gopremanandi Hari Hari Bol, Shri Guru Bhakta Vrinda Ki, more grace to the son of the devotees, more grace to the son of the devotees, more grace to the son of the devotees, more grace and grace to Shri Shri Guru Bhagavan, more grace to Shri Guru Narayanam Namaskrityam Naram Shaiva Narottamam Devam Saraswatim Vyasam Tato Jayamudiraye Vede Ramayanishchaiva Purane Bhavate Tata Adavande Chamadvicha Hari Shravatra Giyate Lokam Garori Vachalam Bangum Langayate Girim Yat Kripa Tamaham Vande Shridurum Dinataranam Paramananda Madhavam Bhagavate Vasudevaya Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So we're discussing something about Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatamból beszélünk kicsit. We're reading from the Brhad-bhagavatamrta of Srila Sanatan Goswami. De Srila Sanatan Goswami Brhad-bhagavatamrtájából fogunk olvasni. Actually, if you contemplate it, you can see that all of the writings of our 6 Goswamis are all based on Srimad Bhagavatam. Ha belegondolunk, akkor az összes Goswamiaink írásai mind a Srimad Bhagavatamon alapszanak. And Anvaya Vyatirekabhyam, directly or indirectly, our Goswami literatures reveal an understanding of a great secret from Srimad Bhagavatam. A Goswami által hátrahagyott írások a Srimad Bhagavatam nagy titkát tárják fel előttünk igazából. How is it that Krishna left Vrindavan? Ezt a titkot, hogy hogyan van az, hogy Krishna elhagyta And no one can Vrindavant. understand that. Ezt senki nem érti. If the Brij-basis are so dear to Krishna, why did he leave them? Hogyha a Brij-bászik annyira kedvesek Krishnának, akkor miért hagyta el őket? They can't figure it out, common people. Közönséges emberek ezt nem értik. Unless there's another piece of the puzzle which is missing, which they don't recognize. Hogyha csak nem jönnek rá erre a másik, hát a mozaiknak egy ilyen kis darabkájára, ami általában nem ismert. Without that piece of the puzzle, it doesn't make sense. De enélkül a kis mozaik darab nélkül az egésznek nincs That értelme. piece of the puzzle is Sri Chaitanya Mahaprabhu. És ez a mozaik darab, ez Sri Chaitanya Mahaprabhu. And that's why Krishna left Vrindavan. És ezért hagyta el Krishna Vrindavanát. So we've been hearing something about how Narad Muni
arrived in Dwarka and he was trying to find the greatest devotee. Arról hallottunk, hogy Narada Muni megérkezett Dwarkába, és megpróbálta megtalálni a legnagyobb baktát, legkiválóbb baktát. He heard from his brahmachari friend Hanuman that the members of the Yadu dynasty, they were the best devotees. Brahmacsári barátjától, Hanumántól hallotta, hogy a legjobb bakták azok a Yadu dinasztia tagjai. But when he addressed him like that, Ugrasena Maharaj said, no, nem. Uddhava is the best of the devotees. De amikor így szólította meg őket, akkor Ugrasena Maharaj mondta, hogy nem. A legjobb bakta, a legkiválóbb bakta az Uddhava. He's so dear to Krishna. Krishna takes his meals with Uddhava. Ő annyira kedves Krishnának, hogy Krishna bele szokott ebédelni, vacsorázni. So Narad Muni became so ecstatic and excited and he ran to meet Uddhava. Narada Muni nagyon-nagyon izgalomba jött, és azonnal szaladt, hogy Uddhavával találkozzon. You are the greatest devotee. Te vagy a legnagyszerűbb bakta. And Uddhava said, yes, it's true. És I'm very close to Krishna. Igen, igaz, hogy nagyon közel vagyok Krishnához. He said, but previously I thought I was great. Korábban azt gondoltam, hogy nagy bakta vagyok. And then we're reading from the 6th chapter of the first canto of Brhad-bhagavatamrta. És aztán a Brhad-bhagavatamrta első részének 6. fejezetéből olvastunk. In text 24 he says, A 24. versben azt mondta, Idanim yad braje gatva kim apyanva bhavam tataha mahasobhagyamano me sasajas charnatam gataha. He said, I used to think like that. korábban így gondolkodtam, Until Krishna sent me to Vrindavan. amíg Krishna el nem küldött engem Vrindavanába. And then what I saw in Vrindavan, És aztán amikor ott Vrindavanban, amit megláttam, Mahasobhagyamano me, my great good fortune of being Krishna's good friend, ez a nagy jó szerencsém, hogy Krishna jó barátja vagyok. Charnatam gata. Charnatam means it was crushed to dust. A csunatam, ez azt jelenti, hogy porrá lett zúzva. And I became very, very humbled. Nagyon-nagyon alázatos. So then, Uddhava, in front of Narada Muni and the members of the Yadu dynasty, he begins to glorify the residents of Vrindavan. És akkor Uddhava, Narada Muni és az összes a Yadu dinasztia összes tagja előtt elkezdi dicsőíteni a Brij-bászikat. This topic is not found in any other Vedic literatures. És ezt a témát semmelyik másik védikus írásban nem lehet megtalálni. Sanatan Goswami has given us this Brhad-bhagavatamrta, which means it is the Bhagavatam, but it's something a little more. Sanatan Goswami ezt a Brhad-bhagavatamrtának nevezi, ami azt jelenti, hogy ez a Bhagavatam plusz még egy kicsi. And by telling us this, then all of a sudden, this is another piece of the puzzle. This begins to make sense. És azzal, hogy ezt elmondja nekünk, ez egy másik ilyen mozaik darab, ami által az egész kezd összeállni. In the 46th chapter of the 10th canto, Krishna tells, he says, Gatva Braja Somya, he said, Gachotava Braja Somya. He says, my dear gentle Uddhava, you go to Vrindavan. A 10-ének 46. fejezetében Krishna mondja Uddhavának, hogy kedves Uddhava barátom, menj el Vrindavanába. And Uddhava arrived there ready to give advice, counseling to these poor devotees. És Uddhava úgy érkezett meg, hogy ő kész tanácsot adni ezeknek a szegény baktáknak. And he tried. És ezt meg is próbálta. He saw Nanda Maharaj and Mother Yashoda crying. Látta, hogy Nanda Maharaj és Yashoda mama sír. And so Uddhava, because he's a disciple of Brihaspati, he has a Bhakti Shastri degree. He really knows Shastra. És Uddhava, miután ő neki van Bhakti Shastri, kitanulta a Bhakti Shastrit, akkor ő kész volt tanácsot adni. He started preaching to them all the shlokas and things that he knew. Kezdett prédikálni nekik az összes slókával, amit tudott. He said, don't cry, you shouldn't cry. Krishna's not actually your son. Ne sírjatok, nem kell sírni, mert tudnotok kell, hogy Krishna valójában nem is a fiatok.
He's God and he's present everywhere. Ő Isten, aki mindenhol jelen van. And previously, Uddhava was a good preacher. It always worked, whatever he told people. És korábban, ezt megelőzően Uddhava mindig ilyen nagy prédikátornak számított. Mindenki általában hasznot kapott abból, amit hallott tőle. But this time it didn't work. De ez alkalommal nem működött. And Nanda Maharaj, he told Uddhava, he said, Uddhava, I thought you were a very learned person. Nanda Maharaj mondta Uddhavának, Uddhava, én azt hittem, hogy te tanult személy vagy. Now I see, you're just a boy. Most látom, csak egy kisfiú vagy. You don't know anything. Semmit nem tudsz. How can you say that our Gopal is Bhagavan? Hogy mondhatod azt, hogy a mi Gopálunk Bhagavan? We know Bhagavan. Mi ismerjük We Bhagavant. worship him here in our house. Madhu Mangal comes and does a puja for our deity of Vishnu every day. We worship him here in our house. Ismerjük Istent, itt is imádjuk a házunkban, Madhu Mangal jön, és minden nap imádja őt. How is our Gopal Bhagavan? Hogy lenne a mi Gopálunk Bhagavan? We know the symptoms of Bhagavan. Mi tudjuk Isten jellemzőit. Bhagavan is Satya Sankalpa. He always tells the truth. Whatever he says is eternal truth. Bhagavan Satya Sankalpa, és bármit mond, az az örök valóság. But our Gopal, he's a Mityachari. He tells lies. A mi Gopálunk viszont Mityachari, néha füllent. And sometimes he steals things. He steals makan. És néha lopkod is. Vajat lop például. He's a great thief. Nagy tolvaj. How is that Bhagavan? Hogy lenne Bhagavan? Bhagavan is Atmaram and Aptakam. He's completely satisfied. Bhagavan ő Aptaram és Atmakám, aki mindig elégedett. But our Gopal, when he gets hungry, he starts crying. A mi Gopálunk viszont, amikor éhes lesz, akkor sírva fakad. How is that Bhagavan? Ő hogy lenne Bhagavan? And Uddhava's pride was crushed to dust. És Uddhava büszkesége porrá tört. He tried to preach to the gopis. Próbálta a gópiknak is prédikálni. So what was the purpose of Krishna sending Uddhava to Vrindavan? Mi volt tehát akkor Krishna célja azzal, hogy Uddhavát elküldte Vrindavanába? He had a Bahiranga Karan and an Antaranga Karan. Volt egy külső és egy belső oka is. The Bahiranga Karan, the external purpose, was that he wanted to send some messages to the residents of Vrindavan. A Bahiranga, a külső oka az volt, hogy akart valamilyen üzenetet küldeni Vrindavanába a lakosoknak. Shukadeva Goswami reveals Uddhava's words in the 47th chapter when he begins to speak to the gopis. Shukadeva Goswami a 47. fejezet elején feltárja Uddhava szavait a gópiknak, amikor kezd hozzájuk beszélni. Uddhava just looked at the gopis. Uddhava csak ránézett a gópikra. And he remembered the exact message Krishna sent. És emlékezett a pontos üzenetre, amit Krishna küldött And nekik. looking at those gopis, Uddhava thought, this message doesn't make any sense at all. És ahogy a gópikra ránézett, Uddhava gondolta, hogy hát ennek az üzenetnek semmi értelme. So Uddhava told the gopis, I'm really sorry, don't be offended by what I'm going to say, but I'm just repeating exactly what Krishna said. És akkor Uddhava úgy kezdte a gópiknak az üzenetet, hogy ne haragudjatok, én csak pontosan el fogom ismételni azt, amit Krishna mond. Now Nem tőlem jön. before Uddhava left Mathura, Krishna told him, interesting thing, he said, you repeat this message again and again to the gopis. És mielőtt Uddhava elhagyta volna Mathurát, Krishna érdekes módon azt mondta neki, hogy újra és újra és újra ismételd majd el ezt az üzenetet a gópiknak. So Uddhava, when he looked at the gopis, he thought this message doesn't make any sense. Uddhava ránézett a gópikra, gondolta, hát ennek az üzenetnek semmi értelme számukra, de hát... So, okay, and he just spoke it. De hát akkor elmondta. Krishna says that you're all one with him. Krishna azt mondja, hogy mindannyian egyek vagytok vele. And that he's always with you, and that your separation is not real because he's God. És hogy mindig együtt vagytok vele, és hogy az elkülönülésetek csak látszólagos, mert ő Isten.
And the gopis became angry. És a gópik kibuktak, dühösek lettek. And our acharyas explained that Krishna was speaking one thing, but he was speaking parokshavad. He was saying one thing, but meaning something deeper. És az ácsárjaink elmagyarázzák, hogy Krishna egy bizonyos módon beszélt, de ezt a parokshavatot használta, vagyis valami mást értett alatta. He knew that some people would hear this conversation and they wouldn't be able to understand it. Tudta, hogy lesznek olyanok, akik hallják majd ezt a beszélgetést, és nem lesznek képesek megérteni. So externally he spoke about yoga and meditation. Ezért kívülről nézve a jogáról és meditációról beszélt. But internally he was giving another message. A rejtett jelentése viszont egy másik valami volt. So the Bahiranga Karan actually was just to give some external message so that certain types of people would be tricked. Tehát a külső oka ennek az üzenetnek valójában csak az volt, hogy becsapjon bizonyos típusú embereket, akik fogják majd hallgatni ezt a beszélgetést. Part of the Antaranga Karna, the internal reason was he wanted to train Uddhava up. A belső oka az üzenetnek, annak egy része az volt, hogy Uddhavát akarta képezni. He wanted to smash the pride of Uddhava. Uddhava büszkeségét akarta porba oszlatni. And also Krishna was lonely. És emellett Krishna magányos volt. The Supreme Personality of Godhead, who's in touch with everyone, is surrounded by unlimited devotees, but he was lonely. Ő az Istenség legfelsőbb személyisége, annyi bakta vette körül, de magányos volt. The gopis and the Brhad-bhasis, they had each other. A gópiknak és a Brhad-bhasiknak az volt a helyzetük, hogy ott együtt voltak. And after egymás azért meg volt. After Krishna, ott voltak egymásnak, igen. After Krishna left Vrindavan, they would come together and speak about Krishna's pastimes, and in that way they would give some solace to each other. Amikor Krishna elhagyta Vrindavant, akkor a gópik ugye ott maradtak, a Brhad-bhasik, és egymás között beszélgettek Krishnáról, és akkor ilyen módon azért vigaszt tudtak nyújtani egymásnak. But in Mathura, Krishna's all alone. De Mathurában Krishna teljesen egyedül volt. Only Balaram can understand. Csak Balarám értette őt. So Krishna wanted to have some other gostis, some other friends who could understand the love of Vrindavan, so he sent Uddhava. Krishna akart tehát valaki mást is, egy másik barátot, aki megérti, hogy mind mennek keresztül Vrindavan lakosai, és így elküldte Uddhavát Vrindavanába. So somebody would be able to understand the residents of Vrindavan. És akkor legalább valaki megérti majd Vrindavan lakosait. So Uddhava was expressing all this to Narad Muni and to the members of the Yadu dynasty. Uddhava ezt elmondta mind Narada Muninak és a Yadu dinasztia tagjainak. Speaking to them about the Brahma-gita, the 47th chapter of the 10th canto, and how the gopis of Vrindavan had become completely unmadana, or transcendentally mad. Elmesélte nekik a Brahma-gitát is, a 47. fejezetét a 10. éneknek, amelyben a gópik teljesen unmádana, teljesen megbolondulnak. So that's a little background. Ez volt a hátterünk. And our discussion really begins now with the most kezdjük. text number 29 to 30 from this chapter. A 29. 30. verssel ebből a fejezetből. There's one person who was present there, who was being very quiet. Ott volt még valaki, aki jelen volt, aki nagyon csendes volt. But when she heard the words of Uddhava, Rohini spoke up. Amikor viszont hallotta Uddhava szavait, akkor Rohini is felszólalt végül. Asthana Sri Haridasa Tvam Mahadurdaiva Maritam Sobhagya Ganda Rahitam Nimagnan Dainya Sagare Tad Vadava Vanyarchis Tapyamanava Vishakulam Kshanuchinta Sukinyame Masmite Padavimnaya. She said, wait a minute, this is not right. Azt mondta, hogy várjatok, csak ez nem helyes.
She said, you're speaking about the residents of Vrindavan as if they're so fortunate. Úgy beszélsz Vrindavan lakosairól, mintha annyira szerencsések lennének. But the real fact is, Mahadurdaiva, they're the most terribly unfortunate persons. De ők a leges legszerencsétlenebb személyek a világon. You say that they're so bhagya, they have good fortune. Azt mondod, hogy megvan a jó szerencséjük, ez a bhágya. But what is their good fortune? De mi az ő szerencséjük? Maritan sobhagya. They're almost dead. Hogy majdnem meghaltak már szinte. They're suffering in separation from Krishna. Annyira szenvednek a Krishnától való elkülönülésben, majdnem belehaltak. So Rohini, she's basically saying that unless someone has Krishna's association, they're not fortunate. Rohini valójában azt mondja, hogy ha valakinek nincsen meg Krishna társasága, akkor nem szerencsés. And she's indicating the feelings of the Brhad-basis. És a Brhad-básik érzéseiről utal. They feel the most unfortunate because they feel like Krishna has left them, Krishna has forgotten them. Ők a legszerencsétlenebbeknek érzik magukat, mert úgy érzik, hogy Krishna elhagyta őket, és Krishna megfeledkezett róluk. She tells Uddhava and those devotees, Archi tapyamanam visha, they're being burned by a fire of a terrible poison. Azt mondja Uddhavának, hogy borzasztó méreg égeti fel őket. A fire, she says, which paradoxically is vadavavani. It's a fire which is underwater. Ez egy olyan tűz, ami a víz felszíne alatt van. Doesn't make sense. Ennek ugye semmi értelme. How do you have a fire underwater? Hogy lehetne a vízben tűz? Sometimes it happens. De néha ez megtörténik. But it means the fire is so intense that it's more intense than the water. De ez azt jelenti, hogy a tűz az annyira intenzíven ég, hogy még a vízben is megmarad. Sometimes you have a volcano which erupts under the water. Mondjuk van egy vulkán, ami a víz alatt tör fel. Therefore, Rupa Goswami also indirectly indicates that volcano. Ezért Rupa Goswami is közvetetten utal erre a vulkánra. In the Mangala Charana of his Brhad-bhagavatamrta, a Brhad-bhagavatamrtájának a Mangala Csaranájában. He says, Sri Chaitanya Mukod Girna Hare Krishneti Varnaka. He describes a volcano. Ezt a vulkánt írja le. Udgurna means a volcano. Udgurna azt jelenti, hogy vulkán. Sri Chaitanya Mukod Girna, a volcano which is coming from the mouth of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Hogy ez a vulkán, amelyik Sri Chaitanya Mahaprabhu szájából tör elő. Ya Pratyatu Sadhuna. In the 33rd chapter of the 10th canto, Krishna tells the gopis, Na pariyeham, I can't repay my debt to you. Ugye a 33. fejezetében a 10. éneknek Krishna mondja a gópiknak, hogy nem tudlak visszafizetni benneteket. Ya pratyatu sadhuna. Let your own behavior be your glory. Pratyatu sadhana, legyen a saját viselkedésetek a jutalmatok. What kind of repayment is that? Az meg milyen jutalom? But by saying that, he's indirectly indicating Sri Chaitanya Mahaprabhu. De azzal, hogy ezt mondja, Sri Chaitanya Mahaprabhura utal. That I'll have to become a sadhu and come and experience your feelings. Hogy nekem magamnak száduvá kell válnom, és el kell jönnöm, hogy megtapasztaljam a ti érzéseiteket. So Sri Chaitanya Mukod Girna Hare Krishneti Varnaka. That's the kirtan of Sri Chaitanya Mahaprabhu. És ez Sri Chaitanya Mahaprabhu kirtanja. It's like an underwater volcano. Olyan, mint egy víz alatti vulkán. Vadavavani. Yeah? Vadavavani, why is it the gopis
feelings of separation compared to an underwater volcano? Miért hasonlítják a gópik érzéseit egy víz alatti vulkánhoz? Because you don't see it. Mert nem látni. When the volcano is erupting under the water, outside maybe it looks just totally normal. Amikor a vulkán feltör a víz alól, akkor kívülről úgy néz ki, hogy minden rendben van. And therefore they're known as gopis. The word gopi comes from the beach dhatu gupta, which means to hide. They hide their feelings. Ezért hívják őket gópiknak. Ez a dhatu, a szótő, az a gupta, ami azt jelenti, hogy valaki, aki elrejti az érzéseit. So, Mother Rohini, she's speaking up and saying all this. Rohini akkor ugye felszólal és mondja ezeket a dolgokat. And she says, Chanta chinta sukinya me masmite padavimnoya. Don't speak all this. Ne beszélj ezekről, mondja. Maybe I have one moment of happiness right now because I'm forgetting about the pain of Mother Yashoda and the Brhad-bhagavatamrtas, but now you're reminding me of that. Volt egy pillanat boldogságom, mert megfeledkeztem a Brhad-bhagavatamrtának a fájdalmáról, Yashoda mama fájdalmáról, de most emlékeztettél rá megint. I've been living here in Dwarka, I get to see Krishna. And so, seeing Krishna, sometimes I forget just for a moment or two about the pain of Mother Yashoda and the Brhad-bhagavatamrtas. Itt vagyok Dvárakában, és itt élhetek Krishnával, látom Krishnát, és akkor azzal, hogy látom Krishnát, időnként egy-egy pillanatra megfeledkezem arról, hogy milyen fájdalomban van részük a gópiknak és Yashoda mamának. You're reminding me of them. De most emlékeztetsz rájuk. And then in the next couple verses, Rohini begins to sing a song. She changes, the meter of the verse changes. És aztán a következő két versben Rohini kezd dalra fakad, és így megváltozik az időmértékkel, vagy hogy mondják? Before she's speaking the same meter like Bhagavad Gita, Sarva Dharmam Parityagam Mekam Sharanam Brajam. Eddig ugyanebben a versmértékben beszél, mint a Gita is, ahogy íródott. And then she begins to speak about Mother Yashoda. És utána elkezd Yashoda mamáról beszélni. And she breaks into a song. És ez dalban teszi. Aham Shri Vasudevena Samanita Tatoyada Yashodaya Mahatayastadani Tanda Rodanai Gravopi Rodit Jasanir Apyanta Dalati Dhruvam Jivan Ritanam Anyasam Vartam Kopi Mukam Nayet. She said that when Vasudeva brought me back from Gokul, azt mondta, hogy amikor Vasudeva visszahozott engem Gokulból, you see, Rohini had been sent to Gokul by Vasudeva. Ugye Rohinit Vasudeva elküldte egyszer először Gokulába. And later he sent a message to Nanda Maharaj, we need Rohini to return. És később Vasudeva küldött egy üzenetet Nanda Maharajnak, hogy szükségünk van arra, hogy Rohini visszatérjen. You may say that's not very nice. Lehet, hogy azt gondoljátok, ez nem szép dolog. Why didn't he let Rohini stay in Vrindavan? Miért nem hagyta, hogy Rohini ott maradhasson Vrindavanában? There's a story behind this verse. Amögött is van egy történet, Which Jiva Goswami explains in his Gopal Champu. És ezt Jiva Goswami a Gopal Champujában magyarázza el. He said that when he brought me back, then I saw Yashoda. When I was leaving, I saw Yashoda. Amikor Vasudeva visszahozatott Vrindavanából, Gokulából, akkor láttam Yashodát, ugye, hogy búcsúztam el tőle. Mahartai, yes. She was so very disturbed. Annyira mélyen zavart volt. Tadanindana Rodanai, and she was crying and crying. Csak sírt és sírt.
Gravo pi rodita asnir. Her crying, stones were breaking when they were being exposed to the sound of Yashoda's crying. Még a kövek is ketté hasadtak, amikor meghallották Yashoda mama sírását. And she said, Rohini said, Jivan mritanam anyasam vartam kopi mukamna yet. How can my mouth speak this thing? Hogyan tudnám kimondani ezeket a dolgokat? Kopi mukamna yet. What can my mouth say about the ladies of Braj, the gopis? Mit mondhatnék Braja hölgyeiről, a gópikról? Who became Jivan Mritanam. This is the origin of the movie The Walking Dead. Ez hogy van magyarul? A Walking Dead című filmnek az eredete. The gopis of Vrindavan became like the Walking Dead. A vrindavani gópik ilyenek lettek. This is what it says in the Sanskrit. Jivan Mitanam. Jivan Mitanam. Ez szó szerint azt jelenti. Means the walking dead. Ezt jelenti, hogy aki sétál, de halott. That's the gopis of Braj. Mozog, de halott. Ezek Vrindavan gópiai. And then Rohini, she started to speak some philosophy again. És aztán Rohini újra a filozófiába kezdett. Atagatam guhu grihat. Twat prabhum pratikinchana sangshepaneva vatad britam dukad akatayam kudi. She said, akatayam kudi. I'm not very intelligent. I'm just a woman. Kudi, az azt jelenti, hogy nem vagyok nagyon intelligens, csak egy nő vagyok. If you hear a lady say that, you better listen to what's said because she's very intelligent. Ha ezt halljátok egy hölgytől, akkor jobb, ha odafigyeltek, mert valami nagyon okosat fog mondani. She says, Atagatam guhu grihad. She says, when your guru, she's speaking to Uddhava, when your guru left Vrindavan, amikor a te gurud otthagyta Vrindavant, who is Uddhava's guru? Ugye ki Uddhava gurujait? That's Krishna. When he'd left to go to the house of his guru, Sandapani Muni, amikor Krishna elhagyta Vrindavant, hogy elmenjen az ő gurujának a házába, Sandipani Muniéba, then Sangshepanaiva Tadbritam. At that time, Rohini said, I tried to tell Krishna, the residents of Vrindavan, they're dying in separation from you. Akkor próbáltam mondani Krishnának, próbáltam neki elmondani, hogy a Vrindavani lakosok haldokolnak az elkülönüléstől tőle. They can't survive without you. Nem tudnak létezni nélküled. So, let's look now in Gopal Champu. It's a very beautiful discussion. Most nézzük meg a Gopal Champuban levő gyönyörű leírást. After Krishna had left Vrindavan, miután Krishna elhagyta Vrindavanát, one day Nanda Maharaj is sitting in an assembly and they received a letter from Mathura. Egy nap Nanda Maharaj egy gyülekezettel ott ült, és kaptak egy levelet Mathurából. See, Vasudev sent this letter because they were having a problem in Mathura. Vasudev küldte ezt a levelet, mert gondjuk volt Mathurában. What is their problem? They've got Krishna and Balaram. Mi a gondjuk? Ott van Krishna és Balaram velük. They should have no problem. The residents of Vrindavan, they have a problem. Nekik nem kellene, hogy legyen gondjuk. A Brhad-bhagavatamrtáknak van gondjuk. No, Vasudev had a problem. De Vasudevnek volt You gondja. see, they were very happy that now we've got Krishna and Balaram. Everything is okay. Nagyon boldogok voltak, hogy na most itt van velünk Krishna és Balaram, minden rendben van. But they found that Krishna and Balaram, they couldn't relate to Mathura. Nem viszonyultak viszont Mathurához, Krishna és Balaram. And they looked very sad all the time. És folyamatosan szomorúak voltak. It's a great paradox. Ez nagyon nagy ellentmondás. Common people think that Krishna is the son of Vasudeva and Devaki. Ugye a közönséges emberek azt gondolják, hogy Krishna Vasudeva és Devaki fia. Our acharyas have revealed that Krishna is actually
the son of Yashoda. Yashoda had twins. Az ácsajáink feltárták, hogy Krishna valójában Yashoda fia, mert Yashodának ikrei születtek. And it was a Vasudeva expansion of Krishna who appeared in the prison of Kamsa. És Krishna Vasudev kiterjedése jelent meg Kamsa börtönében. There was no birth, there was no umbilical cord cut. Ahol nem volt születés, nem vágták el a köldögzsinort. Srimad Bhagavatam doesn't directly reveal that Krishna was the son of Yashoda. A Srimad Bhagavatam nem tárja fel közvetlenül számunkra, hogy Krishna valójában Yashoda fia, But it gives a hint. de utal rá. It speaks about the Jata Karma Samskar, which Nanda Maharaj performed. A Jatakarma samszkáráról beszél a köldögzsinór elvágásáról, amit Nanda Maharaj After Krishna was born, he did that Jata Karma Samskar. végzett el, miután Krishna megszületett. What is the Jata Karma Samskar? Mi ez a Jatakarma samszkára? That's when you cut the umbilical cord from the baby to the mother. Ez az, amikor elvágják a köldögzsinót, ami összeköti a kisbabát és az édesanyát. Now, unless that umbilical cord was really like outrageously long and went all the way across the Jamuna River to Mathura, it's definitely proof that Krishna is the son of Yashoda. Tehát ha csak ez a köldögzsinór nem volt borzasztóan hosszú, és Vrindavanában nem ért át a Yamunán keresztül egészen Kamsa börtönéig, akkor ez bizonyítja, hogy Krishna Yashoda fia. There was no Jata Karma Samskara in the prison of Kamsa because there was no umbilical cord. Kamsa börtönében nem volt Jatakarma samszkára, mert nem volt köldögzsinór. Vasudeva Krishna made his avirbhav. Avirbhav means an appearance. Vasudev Krishna az ávirbháváját mutatta be, vagyis megjelent. Just kind of boom, there he was up in the sky in front of everybody. Megjelent a levegőben mindenki előtt. But his janma lila, janma karma chame dibyam. Krishna says in Bhagavad Gita that my janma lila is very dibyam, it's very transcendental, very difficult to understand. De ez a Jamma lílája, és Krishna mondja a Bhagavad Gitában, hogy Jamma karma chame divyam, hogy ez transzcendentális, ezt nagyon nehéz megérteni. It's dibyam, very confidential, because most people don't understand. Transzcendentális, mert sok ember nem érti. Here's such a beautiful paradox that our Goswamis are presenting. Olyan gyönyörű ellentmondást mutatnak be a Goswamiaink. Common people think that Krishna is really the son of Vasudeva and Devaki. Ugye közönséges emberek azt gondolják, hogy Krishna valójában Vasudeva és Devaki fia. And he's the foster child of Yashoda and Nanda. És Yashodának és Nandának ő csak mostoha gyermeke. Now, when you say that, if you're a foster child, usually foster children, they're not very happy. Hogyha ezt mondjuk, akkor ugye a mostoha gyerekek azok nem szoktak olyan nagyon boldogok lenni. And the love they're given is not so deep. És amilyen szeretetben részük van, az nem olyan mély. You're not really our son. Nem vagy valójában a fiunk. But paradoxically, we see, this is what common people think, that Krishna is the son of Vasudeva and Devaki, not really Yashoda. Ugye ezt gondolják a közösséges emberek, hogy Krishna, Vasudeva és Devaki fia, nem Nanda Yashodáé. And they think that therefore the real love must be from Vasudeva and Devaki. Ezért azt gondolják, hogy a valódi szeretet, amit Krishna tudna kapni, az Vasudevtől és Devakitól jön. And the foster child, if you're in a foster home, you always feel like I don't really belong. És amikor a mostoha szüleinél van a mostoha gyerek, akkor mindig azt gondolja, hogy nem tartozom igazából ide. Here's the paradox. De itt az ellentmondás. Krishna felt at home in Vrindavan, but when he went to Mathura, which is with his so-called real parents, that's when he felt alone and he felt like I don't belong here. Krishna ott volt Vrindavanában, Nanda Yashodával, és ott otthon érezte magát, de amikor elment Mathurába az úgynevezett valódi szüleivel, a közönséges emberek szemében, akkor nem érezte magát otthon. They went to Mathura and here was this strange woman named Devaki, embracing him, saying, "My sons."
elmentek Mathurába, és akkor ez az idegen nő ott ölelgette őket, hogy ó, fiaim. Krishna and Balaram thank you very much, ma'am. Köszönöm, hölgyem, hogy így nevezett. And they've just remembered Mother Yashoda and Nanda Maharaj. És csak Yashoda mamára és Nanda Maharajra emlékeztek. They didn't know how to relate to Devaki, his mother. Nem tudták, hogy hogyan tudnának úgy viszonyulni So it was for Devakihoz, mint az that reason édesanyjukhoz. that Vasudev sent this message to Vrindavan. Ezért írt Vasudev üzenetet Vrindabanába, You have to send Rohini. hogy muszáj, hogy elküldjétek Rohinit, Because they know Rohini. You know? mert Rohinit ismerik. And Rohini will remind them of Braj. És Rohini majd emlékezteti őket Brajara. So when they got that letter, they read it out in front of the assembly. Amikor megkapták ezt a levelet, akkor felolvasták a gyülekezetben. And the letter said that I didn't think of it when you were leaving Mathura, but now it's desirable that Rohini come here. Az volt a levélben, hogy hát erre sajnos nem gondoltam, amikor jöttek el Krishna és Balaram Vrindabanából, de most látom, hogy szükség van arra, hogy Rohini jelenlétére is szükség van. This is our subject matter today, is Rohini. Tehát ez a témánk majd, So at Rohini. that time, Jiva Goswami says what Rohini was thinking. És akkor Jiva Goswami elmondja, hogy mit gondolt Rohini-e. Agyad pratra didriksha piyatana vasutayor jatu hatum nasakya agya pyatur. I have this order from my pati, an order from my husband. Orders from husbands are very important. They have Van to ez be az followed. utasításom a férjemtől, ezek ugye nagyon fontosak. I have this order from my husband. I can't disregard it. Nem hagyhatom figyelmen kívül. And at the same time, I really want to see Krishna and Balaram. Ugyanakkor tényleg nagyon szeretném látni Krishnát és Balarámot. But she thought, how can I leave? De hogyan mehetnék el? What do you mean, how can you leave? She should run. Her husband's ordering her. She gets to see Krishna and Balaram. Mit ért ez alatt? Ott rendeli el a férje, hogy menjen, találkozhat Krishnával és Balarámával. She said, Sayam Govinda Mata Bhatta Katam. How can I leave the mother of Krishna, Govinda? Hogyan hagyhatnám itt Govinda édesanyját, She doesn't think Krishna édesanyját? that Devaki is Govinda's mata. She thinks Yashoda is Govinda's mata. Szóval Rohini nem azt gondolja, hogy Devaki lenne Krishnának az édesanyja, hanem hogy világos neki, hogy Yashoda. It's very interesting. She's the co-wife of Vasudev. És ugye ő Vasudevnek a másik felesége, But she doesn't think Devaki mellett. that Devaki's Krishna's mother. De nem gondolja azt, hogy Devaki lett volna Krishna édesanyja. And she said, how can I leave Yashoda? És csak azon gondolkodik, hogy hogyan hagyhatnám But at itt the same Yashodát. time, my husband's ordering me to come, and I really want to see Krishna and Balaram. De ugyanakkor a férjem odarendelt, és hát szeretném látni Krishnát és Balarámot. Is it better that the Lord just break apart each part of my body and give it some separate life? Then maybe I would be delivered. Better that God just break my body into pieces. Oké, jobb, ha Isten csak darabokat töri a testemet, és akkor felszabadulnék. Because my heart's broken. Mert a szívem már összetölt. My heart's in two pieces. One part of my heart has to return to Mathura. My husband's ordering. I want to see Krishna and Balaram. I really want that. The other part of my heart is breaking. Because how can I leave my dear friend Yashoda, Krishna's real mother? Mert a szívem már ketté tölt legalább. Az egyik fele ugye ott van, ahova a férjem rendel, és ahol Krishna és Balarám ott van, és nagyon szeretném őket valóban látni. Ugyanakkor a szívem másik fele teljesen darabokra tölt, hogy hogyan tudnám itt hagyni Krishnának a valódi édesanyját, Yashodát. Yashoda understood the feelings of Rohini. Rohini didn't even say anything, but Yashoda understood immediately. Rohini nem mondott semmit, de Yashoda azonnal megértette őt. So Yashoda spoke up.
így szólt hozzá. How could Yashoda understand the feelings of Rohini? Hogyan tudta Yashoda megérteni Rohini érzéseit? She explains the first thing she says. Először ezt magyarázza. Tubhyam mayam chamanye vidiradita vapur pranam apya ekam. She said, Rohini, you and I, we have one body that's been divided into two. Yashoda azt mondja Rohininek, hogy neked és nekem egy testünk van, ami két darabra osztódott. Two bodies, but one life. Két test, de egy élet. You and I are so close in that way. Ennyire közel vagyunk egymáshoz. And she says, and therefore pratyekam putra yugmam yad ihana bidaya kinchida lokayavaha. She said, we don't distinguish between our two sons. I love Balaram, you love Krishna. Mi nem teszünk különbséget a két fiunk között. Én szeretem Balarámot, te szereted Krishnát. She said so. Ihana bidaya kinchid alokayavaha. If I can't go, you and I are one body, then you should go. Hogyha én nem tudok menni, akkor miután egy test vagyunk, vagy egy személy vagyunk, akkor te menjél. If I can't go to see Krishna Balaram, then you should go. Ha én nem tudok menni, hogy lássam Krishnát, akkor menj el te. Eva mam jivaya su. Quickly. Gyorsan, menjél, Rohini. And if you go, because you and I are one soul and two bodies. És hogyha te mész, mert te és én két test, egy lélek vagyunk két testben. And abhigamanam eva mam jivayasu. If you go, then it'll give life to me. Ezért, hogyha te mész, akkor az nekem is életet fog adni. When you see Krishna and Balaram, that will give life to me. Amikor te látod majd Krishnát és Balarámot, az nekem is életet fog adni. This is the nature of the Brhad-bhasis. There's no envy. Ez a Brhad-bhasik természete, semmilyen irigység nincs. Any common person in that situation would say, why should Rohini go? I should go. Bármilyen közönséges személy egy ilyen helyzetben azt mondta volna, hogy miért menjen Rohini, hadd menjek én. It's not right, I should go, Rohini should stay behind. Rohini maradjon csak itt, hadd menjek én. But Mother Yashoda has no envy. You go. De Yashoda mamában semmi irigység. Menj csak. So beautiful. Then the elderly ladies, ez annyira gyönyörű. they agreed with Yashoda. És az idősebb hölgyek egyetértettek Yashodával. And then with the astrologers, they picked an auspicious moment. És az asztrológusok segítségével kiválasztottak egy And Jiva Goswami says they filled some bullock carts up with auspicious ingredients. És aztán azt mondja Jiva Goswami, hogy néhány ökrös szekeret kedvező dolgokkal feltöltöttek. What are those auspicious ingredients? És mik voltak ezek a kedvező dolgok? Some milk products from Krishna's favorite cows. Tejtermékek Krishna kedvenc teheneitől. Some burfi and some ladus that were made by Mother Yashoda. Burfi és ladu, amit Yashoda mama készített. And Mother Yashoda, she has this cook that she brings in every day to cook for Krishna. És Yashoda mamának van ez a szakácsa, akit minden nap elhozott, hogy főzzön Krishnának. One of the most famous cooks in all of Braj. Az egyik leghíresebb szakács az egész Brajában. Vrishabhanu Maharaj lánya. And they collected some sweets that Radharani had made. Szóval összegyűjtöttek édességeket, amiket Radharani készített. And they filled up. Jiva Goswami doesn't use a singular word, he says plural. There were many carts. Jiva Goswami nem is egyes számban mondja, hanem hogy több ökrös szekér volt, sok ökrös szekér volt, amit feltöltöttek ezekkel. And they sent those with Rohini. És ezeket elküldték Rohinivel. And before Rohini left, they all embraced her, and they began to cry. És mielőtt Rohini elment, mindannyian megölelték és sírva fakadtak. And then in those carts also, Jiva Goswami says, Mother Yashoda also sent some of Krishna and Balaram's clothes. És Jiva Goswami azt is mondja, hogy ezeken az ökrös szekereken
Yashoda mama Krishna és Balarám ruháiból is küldött. What's the necessity for that? Erre mi szükség? We've already heard, what is it? I think that's in the 43rd chapter, if I'm not mistaken, of the 10th canto, when Krishna killed the washerman of Kamsa. Mi már hallottunk pedig erről, azt hiszem, hogy a 43. fejezet körül, hogy amikor Krishna megölte Kamszának a mosó emberét, Krishna is the origin of the martial arts. ugye Krishna harcművészeteknek az eredete. Krishna did one karate chop and cut off that Dobi's head. Egy karate ütéssel levágta ennek a fejét, ennek a mosó And then he személynek. took those clothes and he distributed them to all the boys. És akkor elvette az összes ruháját, és kiosztotta a fiúknak. What was the necessity of that? Erre mi szükség volt? Again, there's an antaranga karana and a bahiranga karana, an internal and external reason. Van egy antaranga és egy bahiranga, egy külső és egy belső ok. The external reason is now they've come to the big city. They can't dress like some country boys. Most megérkeztek a nagyvárosba, ez a külső ok. Megérkeztek a nagyvárosba, és nem öltözkedhetnek úgy, mint Today, parasztok. there's globalism and everything's kind of merged into one. Ma ugye itt van a globalizmus, és minden egy. But 100 years ago, Debrecen was a much smaller community. De 100 évvel ezelőtt Debrecen sokkal kisebb közösség volt, And people here, they dress in a certain way. és egy bizonyos módon öltözködtek itt az emberek. In America, they dress like the homeboys. Hát ilyen otthoniasan. But when they went to Budapest, De amikor felmentek Budapestre, then they would dress in their fancy clothes, isn't it? akkor felvették a szép ruhájukat. So the boys are from Vrindavan. A fiúk Vrindavaniak, They dress like gwalas, like cowherd boys. tehénpásztor fiúként öltöznek. But now we're in the big city, De most bejöttek a nagyvárosba, so we better take Kamsa's clothes. úgyhogy jó, hogyha felveszik Kamsa ruháit, gondolták. But that's a bahiranga karana, Ez volt a külső ok. external reason. There's also an internal reason. Volt egy benső ok is. Krishna wanted to give a message to Kamsa. Krishna akart üzenni Kamszának. In the same way that I'm taking your clothes, I'm very soon going to take your life. Ahogyan a ruháidat elveszem, hamarosan az életedet is elveszem. Because the clothes are upadis, are designations. I'm just like a Hare Krishna devotee, I'm wearing white, I'm a grihasta, this is me. Mert a ruháink azok az upádinkat jelzik, hogy én ugye úgy öltözködöm, mint egy krisnás, fehér ruhában, grihasta vagyok, ez vagyok én. So the body also is our upadi, our external designation. I am a Hungarian, I am American, I'm male, I'm female, I'm a manager, I'm a servant. És a testünk is egy ilyen külső upádi, egy külső megjelölés, hogy fiú vagyok, lány vagyok, menedzser vagyok, ez vagyok, az vagyok. So Krishna was giving a message to Kamsa. Krishna ezzel üzen Kamszának. In the same way I'm taking these clothes which are your upadis, I'm also going to take your body which is your upadi. Ahogyan a ruháidat elvettem, amik az upádiaidhoz tartoznak, hamarosan a testedet is el fogom venni. Why is it significant that Yashoda sent clothes? Miért van jelentősége annak, hogy Yashoda ruhákat küldött? She knows about this pastime, Ő tud erről a that keftelésről, Krishna killed the washerman and took Kamsa's clothes. arról, hogy Krishna megölte Kamsa mosó emberét, és elvette Kamsa ruháit. Nanda Maharaj and the cowherd boys were there in Mathura with Krishna when that happened. Maharaj Nanda és a tehénpásztor fiúk ott voltak Krishnával és Balarámával, amikor ez történt. 100% sure that when Nanda Maharaj returned, he told Yashoda all about those things. Krishna killed Kuvalayapida, Krishna killed the washerman, he straightened out the back of Kubja, he killed Chanura and Mushtika, he told him everything. 100%, hogy Nanda Maharaj mindent elmondott Yashoda mamának arról, hogy Krishna hogyan ölte meg Kuvalayapidát, hogyan ölte meg ezt a mosó embert, és vette fel Kamsa ruháit, hogy ment el Kubjához, hogy ölte meg Csanurát és Mustikát Balarámával. And Krishna dressed in an appropriate way for when you go to Budapest or Mathura. És Krishna szépen felöltözött annak megfelelően,
hogy hogyan kell öltözködni, amikor Budapestre vagy Mathurába mennek. Not like the village people of Debrecen or Vrindavan. Nem mint a debreceni vagy vindavanai falusiak. So why did Yashoda then send clothes? Akkor Yashoda miért küldött ruhákat? Because she wanted to remind Krishna, this is who you really are. Mert akarta emlékeztetni Krishnát, hogy ez vagy valójában. You're really a gwala. You're a cowherd boy from Vrindavan. Tehénpásztor fiú vagy Vrindavanban. And if that's not enough to make you impressed with the mood of Yashoda, És ha még ez sem lenne elég ahhoz, hogy mély benyomást tegyen rátok ahhoz, ahogy Yashoda viselkedett, you should hear the message that Yashoda wrote a letter. She gave it to Rohini, he said, give this to Devaki. Yashoda írt egy üzenetet, amit odaadott Rohininek, hogy adja át Devakinak. Would you like to hear what she wrote to Devaki? Szeretnétek tudni, hogy mit írt Devakinak? Igen? Avakayo abhidaya loke sambhavita jata samprapta sa prakada bhu Devaki putri natatra yad bedaha. She said, oh Devaki, everybody knows that you and I are abhida, loke. You and I are non-different. Ó Devaki, mindenki tudja, hogy te és én nem vagyunk különbözőek. Samprati sa prakata bud. And now that non-difference between you and I has manifested in Krishna. Most ez az azonosságunk, te és én közöttem, most megnyilvánult Krishna formájában. Devaki putre natatra yad bedaha. She said, so there's no problem if we both say that Krishna is our son. Semmi gond nincsen azzal, hogyha mind a ketten azt mondjuk, hogy Krishna a mi fiunk. I have never heard of any woman in this world with such a loving mood, free from envy as Yashoda. Én sohasem hallottam ebben a világban senkiről, akinek ilyen szerető hangulata lenne, ami teljesen mentes az irítségtől, mint Yashodának. All of this is meant to help us to understand the meeting in Kuruksetra. Erről mind azért beszélünk, mert arra van, hogy segítsen nekünk megérteni a találkozást Later on, in Kuruksetrán. the 85th chapter of the 10th canto, we'll hear more details about the meeting that went on there. Majd a 85. fejezetben fogunk hallani arról, hogy hogyan zajlott ez a találkozás. And Jiva Goswami describes that when Devaki met Yashoda at Kuruksetra, És Jiva Goswami leírja, hogy amikor Devaki találkozott Yashodával Kuruksetrán, she smiled, akkor rámosolygott, she spoke some sweet words, beszélt egy pár édes but her szót, words actually were very cutting. de hát volt élük. Sometimes women, they can be very expert at that. Nők néha ebben nagyon jók. They say one thing, but they really mean that one thing which looks sweet, but another meaning of it is very sharp and painful. Hogy mondanak valamit, ami nagyon kedvesnek hangzik, de nagyon nagy éle van. And Devaki, she went to Yashoda and said, Yashoda, my sister, I just want to thank you. Ó, Yashoda, ó, testvérem, csak szeretném csak megköszönni neked. Even though he's not really your son, still you treated Krishna just like your son. Thank you so much. Hogy annak ellenére, hogy Krishna nem is a te fiad, ilyen szépen gondoskodtál róla. Nagyon szépen köszönöm. Oh, she's trying to stick a knife in the heart of Yashoda. Kést próbál szúrni Yashoda szívébe ezzel. But Jiva Goswami says that Devaki was defeated by Yashoda. De Jiva Goswami azt mondta, hogy Devakit teljesen legyőzte Yashoda. Because Yashoda couldn't even hear what Devaki was saying. Mert Yashoda nem is hallotta meg, hogy mit mondott Devaki. In front of Yashoda was her Gopal, her Krishna. She was just looking at the face of Krishna with so much love. She couldn't hear what Devaki was saying.
Mert az ő gopája, Krishna ott állt Yashoda előtt, és annyira el volt merülve abban, hogy Gopál arcát nézze, mély szeretettel, hogy meg sem hallotta, hogy mit mondott Devaki. This is the difference between the mood of Devaki and Yashoda. És ez a különbség Yashoda és Devaki hangulata között. Devaki told Yashoda, even though he's not really your son, he's my son. Devaki mondja Yashodának, hogy annak ellenére, hogy nem is a te fiad, mert ugye az én fiam. But Yashoda wrote this letter which she sent with Rohini, and she said, there's no problem if both you and I say that Krishna is our son. Yashoda viszont ezt a levelet megírta, amit Rohini átadott Devakinek, hogy nincs semmi probléma azzal, hogyha mind a ketten a fiunknak nevezzük Krishnát. That's love. Ez a szeretet. She doesn't want to hurt the feelings of Devaki. Nem akarta megbántani Devakit, nem akart beletiporni az érzéseibe. So I haven't gotten very far today. Nem jutottam ma nagyon messzire. I think I'm going to stop here though. De itt meg kell állni. And next week I want to describe to you the feelings that Krishna and Balaram had when they saw Rohini. Következő alkalommal azokkal az érzésekkel kezdjük, amiket Krishna és Balaram érzett, amikor meglátták Rohinit. Krishna and Balaram were left there in Mathura with these strange people who are Vasudeva and Devaki, strange people who say that they're their parents. Krishna és Balaram ott maradt ezekkel az idegenekkel, akik azt állítják, hogy ők a szüleik. And they were missing their bapa and their mata, their father and mother so much. És annyira hiányzott nekik bápá és mata, az ő anyuciuk és apuciuk. And then Rohini comes. És akkor jött Rohini. What is their feelings? És mit éreznek ekkor, amikor jön Rohini? Okay, so we'll stop there. According to my clock, we've got 3 minutes and 30 seconds of time. Én órám szerint 3,5 perc van hátra. If anybody wants to make any comments or Ha valaki akar valamit hozzáfűzni vagy kérdezni. Én szeretnék kérdezni, hogy én azért úgy emlékszem, hogy amikor Rohini elment Mathurába, akkor Balaram és Krishna nem volt ott, hanem ők akkor Szandipadi Munirán voltak. Én így emlékszem, hogy ez igaz? His memory is that when Rohini went to Mathura, then Krishna and Balaram was with Sandipani Muni. Is that true? Initially, they just returned from Sandipani Muni. De akkor jöttek vissza éppen tőle. Akkor jöttek. Oké, meg egy másik kérdés, hogy mi a... Tehát Jénokinak az idei származása az mi? Tehát ki? Tehát ugye, mert ezt tudjuk, hogy Yashoda, ő van Vrindavanban, és akkor Devaki pedig van Dwarkában. Most Goloka Vrindavanról beszélek. He's speaking about Goloka Vrindavan, so he's trying to understand everybody's origin. Yashoda is in Vrindavan, Devaki is in Dwarka. Mathura. Mathura, yeah. And later Dwarka. De hogy van kapcsolat Yashoda és Devaki között származásban. But is there a relationship between Devaki and Yashoda in their origin? They're described as being very close friends. Úgy, vagy olyan leírás van róluk, hogy nagyon közeli barátok. Both Rupa Goswami in his Radha Krishna Ganadash Deepika and Baladev Vidyabhushan in Siddhanta Ratna describe the same thing. Baladev Vidyabhushan a Siddhanta Ratnában és Rupa Goswami a Radha Krishna Ganadash Deepikában ugyanazt írja le. They don't give the story behind it. Nem írják le a mögötte álló történetet. But they say, they quote some verses from Puranas. De a Puránákból idéznek perseket. That describe that Devaki and Yashoda were such good friends. Amelyek elmagyarázzák, hogy Devaki és Yashoda olyan jó barátok voltak. That they share a name. Hogy még a nevüket is megosztják egymással. And that Devaki, the name Devaki, is sometimes used also for Yashoda.
És hogy Devaki, ez a név, hogy Devaki, ez Yashodára is vonatkozik néha. So Jiva Goswami and Gopal Champu, he's giving us a little vision of the heart of Yashoda. Jiva Goswami a Gopal Champuban kicsit megmutat Yashoda szívéből, which indicates the mood of Vrindavan. ami Vrindavan hangulatát, The mood of hangulatára Vrindavan, utal. everybody just loves Krishna. Vrindavan hangulat az az, hogy mindenki csak nagyon-nagyon szereti And there's Krishnát, no consideration for themselves. és nincs semmilyen megfontolás saját magukkal kapcsolatban. The residents of Vrindavan feel separation. Vrindavan lakói elkülönülést éreznek, And the gopis are feeling like we're going to die in separation from Krishna. és a gópik úgy érzik, hogy meg fogunk halni a Krishnától való elkülönülésben, But they don't die. de nem halnak meg. And why not? Miért nem? Because they think, oh, if I die and Krishna hears about it, it's going to hurt Krishna's heart. Azért nem halnak meg, mert úgy érzik, hogy ha meghalok, és Krishna meghallja, az fájdalmat fog okozni neki. The love of the residents of Vrindavan is called Nirupadika Priti, which means it has no designations. A Brhad-bhagavatamrta szeretetét Nirupadika Pritinek nevezik, ami azt jelenti, hogy nincsenek hozzá, nem megjelölésekkel, nem Whereas teljes. the love of the residents of Mathura and Dwarka is called Sopadika Priti. It means it has some designation. They think that Krishna belongs to Mathura, Dwarka. A Mathurában és Dwarkában élők szeretete pedig Szópadika, Sa-upádika, hogy ezek megjelölésekkel teli vannak, hogy Krishna ide tartozik, Dwarkába, Mathurába. But Mother Yashoda, she just has so much love for Krishna. De Yashoda mama annyira szereti Krishnát, Whoever else has love for Krishna, that's part of her body. hogy bárki más szereti Krishnát, ő része a testemnek. And because Devaki loves Krishna, then Yashoda feels like you and I are, we're two souls in one body. She says the same thing to Devaki and Rohini. De miután Devaki is szereti Krishnát, akkor Yashoda ugyanazt mondja Devakinak is, mint Rohininek, hogy te és én egy lélek vagyunk két testben. Okay? All right. Igen, ez nagyon jó volt, ez válasz volt, de akkor igazából én nekem is megfogalmazódott, hogy igazából az ontológiai helyzetét is szeretném tudni Devakinak. Tehát kitől származik ontológiailag? Who is Devaki from ontologically? I don't remember their family line. I could answer that, but I had to look in some shastra. Hát tudok válaszolni, de most nem emlékszem pontosan a pontos leszármazására, de utána tudom. Okay. Then they give us the answer too, how they're connected. Do you remember? So Krishna is the origin, not the parents and this, but just that Krishna is the source of everything. So who is? Akkor magyarázz el te angolul, mert én nem értem pontosan, mi az, hogy ontológia. Van egy, és nem tudom, hogy ez emlék, vagy tehát nem tudom, hogy van a fejemben, de én nekem az a, csak most itt mindenki előtt mondjam, tehát én az van a fejemben, hogy ő Yashodának a kiterjedése. Ez igaz, vagy nem igaz? Devaki? Igen. For some reason, I'm not sure where I heard it from or where I got it from. I think it's a memory, but it may not be. He has this feeling that Devaki is somehow Yashoda's expansion. That also makes sense. Does Srila Ramraj write about this anywhere, do you know? A Yashoda Janani, mi az? Krishna Jananiban, vagy hogy hívják ezek? Igen, még, de nem vagyok benne biztos. I don't know. Okay. Nekem az a kérdésem, hogy Devaki gondol, tehát hogy ő egyáltalán, tehát hogy számára egyáltalán volt, hogy Krishna az ő fia. Tehát hogy gondolt, tehát hogy számára nem az volt a természetes, hogy igen, Krishnát elvitte Vásudev Yashodához, és hogy ők csak felnevelték. Tehát,
hogy tényleg, tehát hogy ez az érzésnek, tehát hogy hogyan, tehát hogy miért gondolta volna másképp, hogy Yashodának a gyermeke. Mm-hmm. Tehát, That Devaki, from Devaki's perspective, from Devaki's perspective, Krishna is her son, because he was there, then Vasudeva took him away from her to Yashoda, so she had no reason to think that Krishna is Yashoda's son. Tehát, hogy egy kicsit, tehát, hogy igen, tehát, hogy nincs arra indok, hogy ő másképpen érezhetett volna. Tehát, hogy ilyen szempontból nem tűnik úgy, hogy ő nem ismeri el Yashodának a szülőségét. Mm-hmm. So from this perspective, it doesn't seem that she's not acknowledging Yashoda's motherhood of Krishna, but from her perspective, there is genuinely no question that Krishna is her son, Devaki's. It reminds me of two considerations that Srila Prabhupada sometimes speaks about. Erről a két szemszögre emlékeztet, amiről Srila Prabhupada néha beszél. Which is Smarta Vichar and Goswami Vichar. And Smarta Vichar is kind of, we could say, Tattva Vichar. Ez a Smarta Vichar, ami lehetne úgy mondani, hogy ez a Tattva Vichar. It's a fact. Hogy ez a tény. And there she's absorbed in the facts. This is, Krishna was there in the prison when he appeared. She was there. Hogy ez egy tény, mert Krishna ott jelent meg a börtönben ott előtte. But our Goswami Vichar, the consideration of our Goswamis is Rasa Vichar. De a Goswami Vichar viszont egy ilyen Rasa Vichar. And we put more stress on Yashoda because there's more love. És azért hangsúlyozzuk Yashodát, mert több a szeretete. And Devaki can't see that. És ezt nem látja Devaki. She's just seeing the facts. Ő csak a tényeket látja. But Yashoda has the heart. De a szív az Yashodánál van. And that's the difference between Vrindavan and Mathura. És ez a különbség Vrindavan és Mathura között. Okay? Yo? So we'll go ahead and stop there. We'll leave that over there. Grantara Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki, Go Prem Anandi Hari Hari Bol, Vamshakalpa Darubhischa, Kripa Sindhubhye Cha Patita Nam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, and Kuri Vaishnava Ki Jai.